akkorka lehettem, mikor a szüleim Gábornak neveztek el. Fiatal koromban, a főiskolás éveimben már megalapítottam a cégemet, amiből elég sikeres vállalkozás lett, és így egy kicsit könnyedebben tudtam az élethez hozzáállni. Most már kicsit visszavonultabban élek, nyugdíjasabban, day trade-del foglalkozok mostanában, amiből van a bevételem, egy oldalam és a Gadi day trade-del. Inkább a flangálásra koncentrálok, és egy kicsit az életnek a jobbani megismerésére, megértésére. Több időt szánok erre, ezért minden meditációm az, hogy olyan társaságában legyek, akik szintén tudnak információkat adni, hogy hogyan tudom elmélyíteni ezt a vágyat, hogy jobban megértsem magam és az életet. Azért döntöttem úgy, hogy eljövök a táborba, mert csodálatos környezet van, nagyon kedves barátok, és csodálatos idő, és nagyon finom ételek. És ez a környezet, ez ideális arra, hogy tudjak gondolkozni is, elmélyíteni az életemet, és pihenni is. Számomra ez a tábor a életem során olvasott információk, tudásanyagok megvalósításának a életben való alkalmazását adja, hogy hogyan tudom ezt beilleszteni, és a többiekkel való beszélgetésekben és felismerésekben tudom kamatoztatni. Igen, itt a táborban sok barátom van, akiket régóta ismerek, és ezért ez az egész tudás és megvalósítás egy ilyen könnyed hangulatban és vidám beszélgetésekben tud elmélyülni. Ez a tábor nekem egy óriási lehetőséget ad, hogy közvetlenül tudok Goswami Maharajnak a közelébe lenni, és segíteni őt izgalmas beszélgetésekben, feltárni az elmémet, jobban elmélyíteni a barátságunkat, tudom segíteni őt bizonyos dolgokban az életében, és akkor ez nagy öröm számomra, hogy ezt ilyen közeli, személyes légkörbe tudom megtenni. A kedvenc részeim a táborból a közös zenés meditációk, amikor együtt játszunk hangszerekkel, énekük a Hare Krishna mantrát, és egy ilyen kis vidám, könnyed, szeretetteljes légkörbe emlékezünk a legfelsőbbre. Ezek adják meg igazából azokat a spirituális élményeket, ami csak olyanok közegében lehet tapasztalni, akik szintén ebben élnek. Azt szeretem ebbe a táborban, hogy mivel az életem során daytrade-ezek, és eléggé ilyen kis száraz pénzkereseti dolgokra meditálok, hogyan veszek olcsón, hogyan adok el drágán, és mik azok a pénzpiaci lehetőségek, ahol kaszálni lehet, tehát ez egy ilyen nagyon kis száraz dolog, de az igényem az mégis afelé irányul, hogy hogyan tudok mélyen kapcsolódni az élet és az önmegvalósítással kapcsolatos filozófiákhoz, és akkor ezeket átélni mások társaságában, akik erre jobban koncentrálnak. És ezt a fajta tudatosságot magammal kapcsolatban, hogy ember vagyok, és az emberi lehetőségek azok nem azt jelentik, hogy csak a gesztenyét összekapargatjuk, hiszen az állatvilágban is látjuk ezeket, hogy a pocok az összegyűjti a télire valót, meg a hangyák itt szorgoskodnak. Egyébként csak flangálnak szerintem, mert csak mászkálnak össze-vissza, de a lényeg az, hogy ez a fajta élet, ahol csak a körülmények megteremtésére koncentrálunk, ez egy idő után úgy rájön az ember, hogy sekélyes, tehát nem ad maradandó örömöt, hanem ellenkezőleg bánatot eredményez, hatalmas bánatot.
És ugye én is már B oldalon tartok az életlemezén, és ezért egyre inkább van egy igényem arra, hogy jobbat foglalkozzak az a perspektívával, ami a halál után jön, hogy mi lesz a következő életemben. Ki ez a kis Gábor, akinek milyen missziója van itt az életben. Mert amit meg lehetett anyagi szempontból teremteni, azt viszont elég könnyedén és úgy jól megteremtettem. Mégis ezek a vágyak, amik vannak bennem, most már egyre több olyan vágy van, hogy nem a anyagi szempontból való kiteljesedés a fontos, hanem a lelki szempontból való kiteljesedés. A lélek, a meditáció, zene, amiben el tudok merülni és gondolni tudok arra a személyre, akinek a kegyéből ez a kis panőt, és ilyen kis magba belerakta ezt a fát. Szóval, hogy mi az az intelligencia, aki ilyen kis magba belerakta ezt a gyönyörű fát, és aki a természet mögött van, ki az, aki ezt a szép naplementét megteremtette, vagy az egész környezete, és szeretnék inkább arra koncentrálni, hogy megértsem, megismerjem ezt a szemét, és ez a tábor, ez pont ideális környezet arra, hogy ebbe el tudjak mélyedni, ebbe a lehetőségbe. Ez a meditációs tábor óriási lehetőséget ad arra, hogy kiragadja az elménket, a gondolatainkat a hétköznapi magunkkal foglalkozó világból, és felszabadít, érzékenyé tesz, és ezért az életnek egy mélyebb tapasztalása felé viszi el a gondolatokat a felszínes dolgokról. És ezzel itt a tengerparti sok lehetőség van. Az egyik van az egyéni kis meditációk, amiket csinálunk, közös éneklés, közös meditációk, egyéni kis tengerparti beszélgetések. És ezek mind-mind segítenek abban, hogy hogyan tudunk a hétköznapi dolgok problémáitól egy magasabb perspektívába eltávolítani. Hogy egy magasabb perspektívából lássuk a problémákat. Nehézség mindig abban van, hogy amikor egy problémába kerülünk, akkor nem tudjuk azt a problémát megoldani azon a tudatszinten, mint amilyenben vagyunk. És akkor ezért ez a tábor lehetőséget ad, hogy egy nagyobb perspektívában, magasabb tudatszinten lássuk az aktuális problémát. Nagyobb képben, hogy merre felé megy az életünk, a világunk, és itt több módja van ennek, hogy ebbe el tudunk mélyedni. Azért javaslom ezt a tábort, mert nekem aktív pihenést ad. Teljesen kikapcsol, kirepít igazából ebből a hétköznapi, furcsa, anyagias, kicsit száraz meditációból, és ebben a környezetben, amit itt nyújt, tengerpart, nagyon kedves, figyelmes barátok, finom ételek, jó környezet. Igazán segítséget nyújt ez a helyzet arra, hogy arra tudjak koncentrálni, ami igazán fontos a szívemben.